A moldvai Csángó Magyar Oktatási Program támogatását segíti az a jótékonysági est, melynek október 4-én ad otthont a Szent István Művelődési Ház. A Csángó kulturális esten világsztárok és moldvai hagyományőrzők lépnek fel együtt azért, hogy mintegy 2000 gyermek tanulhasson anyanyelvén. Itt lesz Sebestyén Márta, Berec András, Misztor Ilona, akkor itt lesznek a Csángó Szövetség képviselői, és mindenféleképp itt lesznek még olyan pusztinai asszonyok és gyermekek, akik az ősi imádságokat és a verseket saját szép archaikus csángó nyelvükön fogják előadni. A hagyományokhoz hűen az idei esztendőben is megrendezik a határon túli magyar irodalom napjait. 11. alkalommal rendezzük meg a határon túlra került írók, költők találkozóját. Ez alatt a 11 esztendő alatt sokszor bebizonyosodott, és hála Istennek sokszor hangot is adtak annak, hogy ez egy rendkívül fontos találkozó. És én azt hiszem, hogy most már azt is elmondhatjuk, hogy a kortárs magyar irodalom történetében is most jelentős szerepet játszik ez a találkozó. Lesz kiállítás megnyitó konferencia, átadják a várdíjat, és október 6-án közösen emlékeznek a résztvevők az aradi vértanukra. Az egyházi élet programjai keretében októberben 4 előadás várja majd a látogatókat, lesz filmklub is, október közepén pedig Sijenő koncertezik. A katolikus kultúra napjai keretében nyílt napot szerveznek az intézményben. Október 13-án egy új klub is indul, amely a nagyszülők számára nyújt hasznos tanácsokat. További részletekről az intézmény honlapján tájékozódhatnak.